torzított rajta. Nézd! Ki fog menni jószor? Tűnik. Oda néz a túlsó heveder, hogy hányja a vizet. Kurva édesanyádat, hogy basznál volna 10 azt a rohadt személy digitális kurva édesanyádat. Őt te vág. Nem tudik össze a főtöd vágózni. Ja, igaz, itt nem. De belebírod taposni a sárba, hogy te nem találod meg. meg. Nem csinál semmit, vegyed, mert az enyém nem csinál semmit. Majd letöltsük valamire, azt majd megnézünk. Kim van, hatatos van. Vagy még nem. Nézd, hogy hajt a háttérre. Nincs közel a koprunkban. Na ez a legközébb van. Azt a kurva isteni. Hát persze a fordítva teszem bele oda, amit nem működik. Aztán megy magától, bazd meg, szinte majdnem. Nézd, hogy ül el még most is. Ott is. Aha. Valami lenyikorlat. Ja, tudom. A kipufogó gázzal.